Arany János. Hídavatás. Szólt a fiú. Kettő vagy semmi? És kártya perdül. Kártya méne. Bedobta. Késő visszavenni. Ez az utolsó tétemény. Egy fiatal életremény. A kártya nem fest. A fiúnak vérgyöngy izzadt ki homlokán. Tét elveszett! Ő vándorútnak most már remény nélkül magán indul a késő éjszakán. Előtte a folyam, az új híd. Még rajta zászlók lengenek, ma szentelé föl a komoly hit, s vidám zenével körmenet, nyeré szűz Szent Margit nevet. Halad középig, hová záros kapcsát ereszték mesteri, éjfélt is a négy parti város tornyában sorra elveri, len csillagok százezrei és amint az óra csengve, bongva, ki végnyan ki vastagon, és ő néz a visszás csillagokba, kél egy-egy árnyék a habon. Ősz, gyermek, ifjú hajadon, elép csak a fejjő ki és s körülforog kíváncsian, majd az egész termet kiválik, s újongnak mindannyian, új híd, avatni mind vígan. Gyerünk, ki kezdje? A galampár. Fehérben ifjú és leány ölelkezik, s a hídon van már, egymásé a halál után, s buknak, mint egykor, igazán. Tapsvárja, most a millióson van a sor, bátran, öregem, a megszökött minden adósom, így szökni tisztesebb nekem, s elsimul a víztükre lenne. Hivatlanul is jönnek aztán, a harmadik, a negyedik, én a kvaternót elszalasztám, én a becsületet pedig viseltem négy évtizedik. S kört körrehány a barna hullám, amint letűnnek itt vagy ott, jön egy fiú. Én most tanulám az elsőt. Pénzem elfogyott, nem adtak. Ugrom hát nagyot. Egy tisztes agg, fehér szakállal lassan a hídra ván szorog. Hordozta ez, míg bírt a vállal a létet. Mégis nyomorok, Fogad be, nyílt örvénytorok. Unalmas arc félig kifestve, egy úrinő lomhán kikel. A ah, kínos élet, reggel estve öltözni és vetkezni kell, ezt is hullámok nyelik el. Nagy zajjal egy dult férfi váza csörtet fel, s vigyorogva mond, enyém a hadvezéri pálca, amely megveré Napóleont, a többi súgdos, a bolond. Szúrtos fiú ennek nyakába, hátul röhögve ott terem, s ketten repülnek a Dunába. Lápszíra várt a mesterem. Na várjon, még megkérlelem. Én dús vagyok, kiált egy másik, és élvezni többé nem tudom. Én hűvalék a készfogásig, és elvette Alfréd a húgom. Eltűnnek mind a járt úton. Pár bajban ezt én így fogadtam. Menj hát, elül sötét golyó! Én a szemérmet félrehagytam, és éme az lőm most vőlegényem a folyó. Így, s már nem egyenként, seregben, cikázva, némán ugranak, mint röpke hal a tengerekben, vagy mint csoportos madarak föl fölröppenve szállnak. Óriás szemekben hull le zápor. Lent táncol óriás buborék. Félkörben az öngyilkos tábor zúg, fes le, mint malomkerék, a Duna győzi, és adja még. Néz a fiú, nem látja többé. Elméje bódult, szeme vak, de amint sűrűbbé, sűrűbbé nő a veszélyes forgatag, megérzi sodrát, hogy ragad. S nincs ellenállása viharnak, széttörnie varázsgyűrűt, nincsen hatalma földi karnak. Mire az óra egyetütt, üres a híd, csend mindenütt.